Na, ez a videó, ez úgy egy ok miatt készül, azaz, hogy unatkozok. Másik az, hogy ezt a videót igazából a barátomnak, Botondnak üzenem, mert szereti ezt a számot, és most eljátszom. Előre mondom, hogy nem tudok énekelni, szóval aki nem akarja hallani a szörnyű énekhangomat, az elmehet erről a videóról. Elejtettem a package-et. Hova esett? Nincs tárhelyem, hát most nem baszakodjunk ezzel. Tényleg eltűnt. Megvan. Na. Újra itt vagyok. Kezdődhet a nóta. Remélem jó akkordokkal van. Kézből rögtön pofán verrek. Akkor nem a régi már, kedves adja álma bekokál. Vörös putra hibálózik a vállán, hányas áll a szakállán. Semmit nem kapsz karácsonyra, Ancsa, mert a szemed kibaszottul mancsa. De nem mondjad, hogy gonosz ember vagyok, mert a főzőpártól ráfingok egy nagyot. Itt jön a refrén? Nem. Megajándékozok emlőke, itt egy szaros vízi üdőke. Te pedig kis autót kapsz Márton, csak előtte a fosodba mártom. Lenne hozzád két kérdésem, Ádámka, miért kakant az Anni hátára? Úgy emlékszem, hogy elmondtam már tavaly, csak is a VT-be való a kanaj. A télapó nem a régi már, kedvet tartja álma bekakál. Rödes botony hibálózik a vállán, hányas áll a szakállán. Pistike egy nagyon-nagyon rossz gyerek, ajándékot adni neki nem lehet. Neked az aranyos kis állat, úgy döntöttem, inkább körbe pisállak. Ne következzel most Barnabás, ajándékod iszom sorvadás. Csak vicceltem most a sírás, csak vicceltem a sírás, most fejezd be, mert a pipámat ráhúzom a fejedre. Későre jár, elhúzom a felemet, ajándékot kaptatok már eleget. Búcsúzáskor a legszebb akár öröm, így a lábujjam, a hajatok a törkölöm. A télapon nem a régi már, kedves anyja álma bekakál. Faszom. Akkor ezt újra. A télapon nem a régi már, kedves anyja álma bekakál. Hibálózik a vállán, hányas áll a szakállán. Hát ezt nem csak egyszer basztam el, többször is, de így teljes egészségében még sose gitároztam, és a szövegre kellett figyelnem, nem a gitározásra.
3 akkord amúgy az Szóval nem nehéz, csak nem tudom a szöveget. Nem tudom, mit mondjak még itt. 3 mikrofon, telefon, a 2 stúdió, menü.